Az AEG Lavamat L60-260 SL típusú előtöltős mosógép, 60 cm széles, 45 cm mély és 85 cm magas. A++ energiaosztályú, A a mosási hatékonysága és az 1002-es centrifuga fordulatszámnak köszönhetően B a centrifuga hatékonysága. A készülék 6 kg töltettel rendelkezik, bal oldalon található a mosószeradagoló, ami könnyen kivehető és tisztán tartható. Külön tudjuk adagolni az előmosáshoz a mosóport. A főmosásnál lehet választani, hogy por alakú vagy folyékony mosószert kívánunk-e használni. Külön van az öblítő tartály és az adalék tartály. A programválasztó gomb alatt található a bekapcsoló gombja a készüléknek. Maga a programválasztó ergonomikusan középen helyezkedik el, elektronikus vezérlésű, ami azért jó, mert pontosan beáll a programra, és lehet visszafelé is léptetni. A készüléknél különféle anyagféleségek közül választhatunk, úgy mint pamut, műszálas ruházat, gyapjú ruházat, külön található benne vasaláskönnyítő program és kényes ruhamosása program, van benne függönymosás, farmer ruházat mosása, ekoprogram, illetve egy 20 perces gyors program 3 kg ruhamosásához. Jobb oldalt helyezkednek el az opciógombok és a kijelző. Választhatunk a mosási hőmérsékletnél hidegtől 95 fokig, a centrifuga fordulatnál van öblítés-stop funkció, 400-as, 800-as, 1000-es és 1002-es centrifuga. Külön extra öblítést választhatunk, hogyha valaki mosópor érzékeny lenne, vagy csak ezt szenzitívebb ruhát szeretnénk, akkor többször öblít a készülék. Lehet rövidíteni a programokat, a két gomb egyidejű megnyomásával pedig gyerekzárat aktivizálhatunk. El lehet tolni a mosás indításának az idejét 30, 60, 90 perccel, illetve utána óránkénti lépésekkel. Jobb oldalt külön található a start gomb, amely egyben pillanatájként is szolgál. A készülék rendelkezik autófunkcióval is, ami azt jelenti, hogy a program lejárta után automatikusan kikapcsolja a készüléket, így készenléti áramot sem fog fogyasztani. Kényelmes nagyméretű betöltőnyílással rendelkezik, így könnyű a ruhák ki- és bepakolása, jobb oldalt alul pedig a szűrő található. A készülék rendelkezik OptiSense funkcióval, ami azt jelenti, hogy a betett ruha mennyiségéhez és anyagához nem csak a víz és az elektromos energiát, hanem a mosási időt is optimalizálja, hogy ne mossuk túl a ruháinkat.